Rendben. Annyira jól mennek neked már ezek a vonathangok, hogy verset fogunk vele mondani. Talán ezt a verset gyakoroltuk is már, és tudom, hogy megvan neked otthon, az Egy kopasz kukac kedvenc versei című könyv, abban fog szerepelni ez a vers. Itt majd másféle mozgásos gyakorlatok lesznek, tehát otthon majd más mozgással gyakorlod, most meg elefánttal fogjuk gyakorolni, de először csak elmondjuk a verset. Mondd utánam, légy szíves, úgy szól, hogy süss ide, édes nap, süss ide, édes nap, addig jó, még fényes vagy. addig jó, míg fényes vagy. Pompás, na most, megfogom az orromat. A másik kezemmel bújok, és ez itt az ormányom. Szuper, elengedem. Másik kezemmel megfogom az orromat. Bújok az ormányommal. Szuper, vagy nem baj, ha elrontod, most a vonathangok a főnökök, és egyébként, ha ez sikerül, akkor hurrá. Süss ide, édes nap, Süss ide, édes nap, addig jó, míg fényes vagy. addig jó, míg fényes vagy. Szuper, nagyon jó volt, köszönöm.